Tökéletesen illeszkednek Nyíregyháza egyik legnépszerűbb kávézójához ezek a plakátok, pedig nem a tulajdonos szerezte be őket, rajzszakos egyetemisták munkái, akik először mutatkoznak be a közönségnek. A pop art stílusban készült alkotások vidámságot, derűt sugároznak a modern környezetben. Hat hallgató alkotásai láthatóak a kávézó falain. Roy Lichtenstein, Andy Warhol és Julian Opit idézve készültek. A Nyíregyházi Egyetem Vizuális Kultúra Intézete egy speciális számítógépes rajzkurzust hirdetett meg. Ennek a legjobb darabjaiból készült a válogatás. A hallgatók azt mondják, nagyon élvezték a pop art világát. Ezzel megpróbáljuk egyrészt magunkat is kifejezni, másrészt olyan műveket próbálunk reprodukálni, hasonlítani rá, amik minket is inspirálnak, és próbálunk ebből újabb ikletet meríteni, és szeretnénk ezt a nagy közönség elé tárni, ugye a művész azt szeretné megmutatni, hogy mit tud. Nem feltétlenül szokványos helyen mutatkozhatnak be. Egy mini kiállítás nem szokványos környezetben és nem szokványos helyen. Így nyilatkozott a munkákról László Rita. A grafikus művész méltatta a törekvést, hogy az alkotók már pályájuk elején megmutatják, mire képesek. Először tapasztalhatunk ilyen megjelenési formát itt a városunkban, hogy egy kávézó fogad be fiatal alkotókat, fiatal kezdő alkotókat. Másrésztről pedig van egyfajta kontinuitása a dolognak, mert ezek a fiatalok ide jártak középiskolába, most ide járnak egyetemre, és egyfajta potentált mecenatúrának mutatkozhatnak be. A pop art könnyen befogadható és könnyen eladható. Erről is szó esett a kiállítás megnyitóján. A képregények, amelyek megtermékenyítették a stílust, ugyanis az egész világon nagyon népszerűek. Batmantől a galaxis őrzőjén át pókemberig nem csak a mozi világa használja újra és újra ezt a vibráló vizuális élményt, hanem úgy tűnik a képzőművészetek számára is kiapadhatatlan forrást jelentenek. A nyíregyházi pop art plakátok a következő két hétben akár egy kávé mellett is megtekinthetőek.